Remélem, hogy a minőség tekintetében meglepi lesz. Ezt meglátjuk. Én bár jóra számítok a minőséget tekintve is, de nem láttam még ekkora alkatrészt egyben autoklávban gyártott kompozitot, úgyhogy legalábbis nekem meglepetés lesz a minőség. Éjszaka fél kettő van, most értünk haza Linzből. Ez a BMW FRT történetének negyedik full carbon kompozit monokokja. Ez egy olyan dolog, amit a csapat már nagyon régóta szeretett volna meglépni. Méghozzá, hogy ezt egy autoklávos technológiával gyártottuk, és nem pedig itthon a saját kemencénkben. Ezzel hosszú távon akár 10 kg-ot is csökkenthetünk, amár amúgy is csekély tömegű vázunkon. Hát ugye ez egy új technológia, tehát azért nagyon sok olyan probléma előjött útközben, amire nem számítottunk, hogy ez egy teljesen más szint, mint ami eddig volt. Teljesen más precizitást igényel, nem csak ahhoz képest, amit itt csináltunk, hanem ahhoz képest, amivel általában Magyarországon találkozunk. Azért jó az autoklávos technológia, mert plusz túlnyomást rá tudunk adni az anyagra, ami kiszorítja a levegő buborékokat az anyagból, ami hibahelyként viselkedne, és gyorsabban tönkre menne az anyag. Tavaly 28 kg volt, amikor ugyanígy kiszedtük, most ez ugye 22,8, úgyhogy azért ez egy nagyon nagy előrelépés kicsit. Ha számításba veszem, hogy ezt a vázat gyakorlatilag most már 4 hónapja gyártjuk, először az ősmintának a kimarásával kezdtük, aztán az ősmintának az utókezelésével, szerszámkészítéssel, majd pedig a váznak a laminálásával, és ebbe beletartozik az a kint töltött 6 hét is, amit egy high-tech gyárban sikerült eltöltenünk. Mi ketten lányok voltunk kint végig 6 hetet, és akkor hetente váltásban érkezett még további 2-2 ember, mindig így voltunk 4-en. Az utolsó hét ez nagyon durva volt, meg előtte is, tehát napi 12-14 órákat, de most tényleg egy nappal lett éve. Nem tudom, ez jobb buli szerintem, tehát azért nagyon összekovácsolódik a társaság. Én egy hetet voltam kint gyártani, de tényleg hát a végére már ismertük egymás bioritmusát is. A csapatban összesen 84-en dolgozunk most a céljaink elérésének érdekében. Ezen a vázon konkrétan egy 15 fős mérnök gárda dolgozott, nem csak a megtervezésén, hanem a legyártásában is ők vettek részt. Szeretném megköszönni az összes olyan csapattagnak, aki csak egy e-mail megírásával is segítette ennek az elkészültét, illetve természetesen nagyon kiemelten szeretném megköszönni a Peak Technologiesnek, illetve a Zolteknek, akik hozzásegítettek az alapanyagokkal, illetve a gyártási technológiával minket ehhez. De természetesen a csapatnak minden olyan tagjára nagyon büszke vagyok, aki tényleg egy kicsit is hozzátett. Tényleg le a kalappal azok előtt, akik nagyon-nagyon sokat beletettek.